kicsit jobbak, de ekkora felnővel gyorsul. Képezett fényezett 5 generációs Honda Civic. A jobb oldal egy még jobban masszítázott, szintén Honda, és egy 5 genes hatchback. Egy hat első. Mert nekem sokat mondott, van benne 3 vezük, és egy fal. És 125 lóerőgyár. Ez az egyik legjobb produkálani autóról. 105 lóerő? Ez azért többet. Az azért többet. Még a 2-ben se jó. Na, szóval ez egy bemutató futam lesz, bemutató nektek, egész futam. Hát itt nincs nagyon túlbonyolás, ahogy látom, tehát normál szívó üzemmódlapot égülői van, nem? És akkor a jobb oldalon a parkát de hogyha szálljon meg a féltengely, visszadobom. Figyelj, ne basz szét a kocsit! Tesódat valamivel haza kell húzni. Hát a burnout az 30 méterrel visszápol. Egész jó pofán betapadt, de ő is úgy járt, mint én tegnap, hogy megijedtem attól, hogy elindult az autó, viszont valami nagyon folyik belőle.
1-5-ös? 1-4? Hát jön Alexandra az 1-4-es cégekkel, illetve egy 5-ös, ha jól láttam. Meghol azt hiszem. Szeretem a barátomat, áthúzva, szeretem a Hondámat. A Hondában nem csaltál meg a garantálom. Jaj, Szandi Bébi, ügyes legyél, toljad neki! Szandi Bébi a kék szívikkel! Aki már csalódott a Poliában, a szívikével készül! Meddig kapott, nem? Nagyon hangújai vannak, hallod? 320 patri, ha jól tudom. Ó, igen. Akkora TL, HSS.